Sok szeretettel köszöntök mindenkit újra a videómban. A Kaptin vagyok, és ebben a videóban igazából nem akarok különleges dolgokat bemutatni. Főként az Experience Crafton töltöm a játékidőt. Ez a legjobban kidolgozott szerver, amin eddig játszottam. És hát úgy most vagyok ott, hogy nem nagyon találok újabb magyar szervereket. Ugyebár eddig már 4-et megosztottam, mondjuk az egyik az már abból ideiglenesen most be van zárva. Ez az, ami egyébként folyamatosan működik. Nagyon örülnék, hogyha mondjuk itt a szerveren valaki jelezni, hogy valamelyik szervert bemutathatom, vagy tehát hogy tényleg segítenétek abban, hogy mik a jó szerverek, amiket ismertek, hogy mások is megismerhessék ezeket. Plusz én is próbálom ezt a szervert is, meg a többi szervert úgy bemutatni, hogy ti is élvezhessétek majd a játékot rajta. Ami ezen változás volt, ahhoz most meg kéne halni, hogy ugyebár Ome, aki a főtulaj, ő egyben pluginokat is ír, Kit Tak Plus, és megcsinálta igen itt a hógolyó, ami úgy működik, mint egy Ender Pearl, tehát hogyha eldobja az ember, akkor oda viszi őt. Jaj, most benne vagyunk egy fába. Szóval igazából nagyon jó. Mást nem akartam bemutatni nektek, csak annyit, hogy ez a szerver még mindig fut, és ez az, amelyik szerintem a megbízhatóbb a többi közül. A The Old Crafters, a TOTS, az most éppen építés alatt van, de azt is hamarosan megnyitják pár napon belül. Illetve ez is valószínűleg majd át fog állni új verzióra, ha ez megtörténik, akkor mindenképp szólok mindenkinek. Plusz az Experience Craft Facebook oldalán egyébként már adtak egy címet, ahonnan letölteti az új verziót, tehát ezzel se lesz gond. Hát erről szólt volna a mai videó. Kérlek, nézzétek a videóimat, próbálok tényleg minél több videót bemutatni. Lehet, hogy gameplay videót is fogok, azt már terveztem. És már néhányan ajánlották a intro elkészítését, én örömmel fogadom. Tényleg, tehát én nem úgy indult ez az egész, hogy lesz intro. Szívesen megnézem őket, hogyha mondjuk több feliratkozó lesz, akkor már szórakozok egy kicsit azzal, hogy bevágjam, de igazából egyelőre még csak a szervereken fogok játszani és mutogatni nektek, hogy milyenek. Köszönöm, hogy megtekintettétek, és sziasztok!